46 kor mentem el tanulónak, fizetést nem kaptunk, de nem is kellett fizetni. Mi a, volt a fő tevékenység? A szekérkészítés, a javítása, annak a fa munkája. Igen. Mennyi időt vett igénybe a szekéralkatrészeknek az elkészítése? Hát ugye attól függ, hogy ha egy új szekeret, annak kellett jó két is fa, szilfa, akácfa, ebből készít a szekér. Igen. Bizonyos, ami nyers volt, mert olyan is volt, azt meg megszárítottuk. Igen. Tehát kemencébe beraktuk, és megszáradt, és már lehetett mellett. Körülbelül hány szekeret készített Zsiga bácsi? Hát sokat, vagy 15-20-at, ami újat, meg a sok javítást. Uh-huh. Egyébként festették itt Kocsordon a szekereket színre, mikor készen volt, vagy meghagyták nyersen? Nem, már a kovács megfestette. A vasat ugye feketére, igen? A vasalás rajta, a fát pedig zöldre, vagy pirosra, küllőket. Akkor tetszene nekünk mutatni egy pár olyan szerszámot, amit a kerékgyártó használt így munkaközben? Hát a kerékgyártó egyszer azt mondja, fűrész, gyaluk. Igen, a legalapvetőbbek, igen. Gyaluk, kisebb, nagyobb gyaluk, két nyelők és egy fő szerszám volt. A kétnyelű késre. Milyen motívumot véstek bele a szekérbe, az első meg a hátsó sarogjába, a kétnyelű késre? Hogy nevezték azt? A magyar bajusz. A magyar bajusz. Ugye az első és a hátsó sarogjába. Ennyi. Igen. Ennyi. Abba biztos bele volt. És azt avval a késsel? Avval a kétnyelő? Avval. Igen. Ugye kiközepeltük a zápnak a hosszát, és akkor beprészeltük és... Igen, ez volt az egyetlen motívum, amit tetszettek használni. Akkor meg tetszene mutatni munka közben egy néhány eszközt, hogy hogyan is használják? Hát ezt a kétnyelük és ezt. Csak egy ilyen. És utána megnyelulni, akkor itt a citling, ez a simára. Citlingeljük az egész a munkát. Igen. És akkor... Még egyszer? Ez a? Ez citling. És mi a feladat annak a citlingnek? A citlingnek, tehát amikor meggyalultuk az anyagot, hogy sima legyen, akkor ezzel szépen is ezt gyönyörűen csinálta. Utána már csak smérült papírral. Csiszoltuk.
és akkor szépen. Igen. És az az eszköz ott lent mellette, az ez, is, igen? Hát ez páros vonatról. Német neve, a másik neve? Ez Strymoni. Meghúztuk, hogy a vésésnek a helyét jelölte, dupla szeg van benne, amilyen, hát meg olyan, amilyen éppen akartunk csapot készíteni. Tetszene még egy ilyen néhány eszközt így feltartani és megmutatni, megmondani a nevét és elmondani, hogy mi volt a, mire használták. Végső, hát olyan nagyon ráspoly. Ez nagyon, ez is lényeges volt. Igen, mondom, ez a gyalú, ez egy simító gyalú. Ez egy nagyoló gyalú, ennek csak egy kése van, ennek pedig duplája van. Azért, hogy ne törje a, ne szaggassa a anyagot. Ez pedig ropánt, az azt jelenti, hogy, egy nagy, hogy egyenes legyen az a hosszú dolgokat, amit gyalultunk, ebben gyalultuk meg. Végső. És a szerszámokat honnan tetszettek ezeket a szerszámokat szerezni? Hát ezt, ami olyan volt, ezeket ezt vettük, akkor is lehetett szalkán, voltak ilyen vasasbókot, meg lehetett venni. Ezeket meg már én csináltam. A derékszöget készítettünk, el is kellett. Agyat, kerék agyat, ahol ezt szeretnék. És akkor a kerék szépbe beletettük, kivéstük, és ott be is külőztük. Csiga bácsi, és a kerékgyártáson kívül, szekérkészítésen kívül milyen más eszközöket tetszettek még készíteni? Hát mondom... Szerszámokat itt a faluban? Tehát... Hogy hívják? Mondom, esztuált, hát ezt sokat igen? Csináltunk itt a mesternél. Én, mikor én már maszek lettem, én már nem csináltam, akkor kendertörőt. Igen. Egy szekere volt mindenkinek? Vagy volt, hogy ünneplő? Volt, akinek gazdagabbaknak volt kettő is. Kettő. Még olyan is volt, akinek még most is van, akinek csináltam új palunkát, tehát új szekeret, még a padláson van most is. 57-ben szabadultam, akkor már indult az iskola, az ipariskola, de csak kiadták a füzeteket, de nem csináltunk semmit. El tetszene mondani, hogy néhány, milyen részekből állt egy, a fa részeit a szekérnek? Miket kellett megmunkálni? Hát ugye az alsó része a kerék, a négy kerék, van két hátsó, két első, az egyik 50 centi, a másik 1 méter. Illetve nem 50 centi, hanem 80 centi és 1 méter. Aztán van a rudszárnya, amiben megyen bele, akkor van egy nyújtó, az a hátsó rész, a nyújtó szárnya, akkor van a felhéc, két felhéc, első, hátsó, akkor saragja, első, hátsó, akkor van a szekér oldal, hát ezekben ott van ugye a külön zápok, az oldalban oldal záp, majd aztán meglett a fűrész, ez rettetesen sokat segített. A talpot kivágni, a lőcsöt kivágni, kikanyargatni. Még nekünk is otthon a Pósoleinál van hat tengeri szekér, volt anyagosan nézni. Hiszen erre épült a Szatmári Múzeum, mert Farkas József, a múzeum alapítója, látta ugye ezeket a pusztulásban lévő szekereket a TSZ-ek udvarán. Egy utolsó kérdés, Zsiga bácsi, a szokásos, ha újra kezdeni, ugyanezt a szakmát választanál? Hát vagy? Igen, de már nem a technikával.